Sziasztok gyerekek, én Csüszika vagyok, és itt bemutatok nektek egy videót, és itt van velem Sapek. Cső. És itt most játszani fogunk a Build Battle-val, és csatlakozni fogunk valahol. Várjál. Majd mondom, hogy melyikbe. Aha. Jó nagy lag van bakker. 11-esbe. Jó napot kívánok, animatronik. Hogy tetszik lenni? Hova lették? Na, 20-15 másodpercet kivárunk. Hús, persze, hogy hús. Hát ja, Itt egy kaktusz. Kinek gatyája van? jaj de szép. Egy szemüvege van. Itt egy Herobrine féleség. Utána valaki felhekkelt. Na, mit kell építeni? Üdítős doboz bakker. Üdítős. Na, Üdítő. Hol lesz? Szürke. Benne. Ez. Lesz meg is. meg is. Jaj, nem. Több mint 5 percünk van. Hm. De még szigorúan fogok szabályozni gyerekek. Ennyit mondok. Akkor az el fog tartani egy ideig a tiéd. Jó. Öt perc alatt bakker. Mindjárt kész leszek. Hallod? Mert te mi a far csinálsz? Én azt, amit mondta, egy ütős dobozt. Doboz? Várj Hm. már. Jó, lesz, amit túlélesből viszem. Olyan nagy lesz. Pirosba kellett volna csinálni. Na ma mindegy. Szürke lesz az alja. Gyerek. Fehér. Igen, már volt nekem ez az üdítős doboz. Készen van. Neked kész, nekem még nem. Aha. Nekem nagy és szép. Színes. Hát ez dönerű. Addig mit csináljak? Azt csinálj valami tévét. Csinálok egy asztalt. Csak egy széket. Amúgy gondoltam, hogy a neve Sapek lesz. Nekem mindig az. Isten világkirályi családó vagyok. Gra. Csak mindig mondja, hogy a gépem az. Most kell akkor egy kis tölgyfa. Na.
Készen is van. A steak az készen van. Hát ez gyönyörű. Ez gyönyörű. 10 perc. 10 perc. 10 másodperc. Ja. Basszus, itt lekerül. És pont tudta fejezni. Ez az. Ki ez? Ez kié. Hát... Jó. Legyen egy elmegy. Nekem is. Nem olyan sokat dolgozott vele. Sajnos igen. Addig csináltasz volna még valamit. Hát, ez is. Hát, Ez nekem gagyi. Mi ez? Ez mi? Ez mi? Ez mi? ez egy... Nézd már innen, ez egy fej. Ja. Ja, most küldtetek szerint. Ezen se volt olyan sok munka. Ez a tiéd? Nem. Ez mi? Gagyi. Én erre nem is szavazok. Gagyi. Jó, gagyi. Mielőtt megkérdeznéd, Coca-Cola. Ez kopott azt a majd. Gigi, fekete az nincs is benne. Ez az enyém. Jó szár lett mi? Jó, egy elmegyel. Hát ez egy széket nézed már. A széket kell nézni. Itt az enyém. Hát ez... Ez itt mi? Ez itt mi ez a... Ez egy izé. Hát itt ez mi ez a 2 darab blokk itt? Hm? Látjátok, nagyon jó. A többi... Jó, ez csak egy elmegy. Te köcsög vagy. Hát itt már... Mi ez? Mi ez itt? A többi nincs is. Ez mi szimmetrikus. Na. Ez... Egész jó. Ez egy atomkirály. Hülye vagy. Hát miért nem az? Tök jól néz ki. Fehér üveg, jól néz ki. Ja, az itt kimaradt egy, de nem atom. Ez mi? Jó. Ez egy Gagyi. Pepsi. Ez egy nagyon jó. Hát, ja. Beszarok. Ez egy Pepsi. No, Gagyi. ez egy egész jó. Te hülye vagy. Miért? Hát jól néz ki. Igaz, hogy homok van benne, de nem baj. Kóder. Nekem az üvege nagyon tetszik. Milyen? Kap be. Blackcoin. Jó, a Tom királyt nyomtam rá, hát nem csodálom. Hát, ja. Na mindegy. Mi ez itt? Ja, a citrom. Na mindegy. Gyere ide mellém, te hülye gyerek. Hol vagy? Itt vagyok láng. Cső.